Sziasztok! Egy kicsit már nagy a káosz az üvegházban, ezért úgy döntöttem, hogy megpróbálok jó néhány virágot kiültetni. Leginkább olyanokba gondolkodok, ami évelő, de lesz egy-két egynyári virág is, amit ki fogok ültetni. Most, hogy kiviszem őket, először is felmérem, hogy hova kellene őket kiültetni. Azt hiszem, hogy az egyik ott lesz, a másik pedig ott. A szamárkenyér az alapvetően egy viszonylag magas 70-80 cm-es növény, és szereti a jó vízelvezetésű talajt, és igazából a teljes napfényt, sőt mind a három növény a teljes napfényt szereti, szóval emiatt igyekezzünk napfényes helyre ültetni őket. Abban az esetben, ha már benéztük, hogy hol van a helye az ágyásba, akkor érdemes a virágokat a helyét megjelölni. Ez csak azért fontos, hogy későbbiekben tud, hogy hol van, hol kell ásni, és a virágokat beletenni egy vödör vízbe, hogy a gyökérzet minden jobban át tudjon nedvesedni. Ez majd csak az elültetésnél lesz fontos. Persze, hogyha már megjelöltük, hogy hol van, akkor nyugodtan ássunk neki egy lyukat, nem kell az egész ágyást felásni, tényleg csak akkora területet, amekkora a virág cserép. Érdemes egy kicsit kézzel még átdolgozni, utána, mivel ez a szamárkenyér szereti a jó vízelvezetésű talajt, ezért én most teszek bele egy kis bazalt szúzalékot, ezt lehet venni kertészetekbe vagy barkácsáruházakba. Nekem most ő van itthon, de hogy ugyanilyen jó lenne rá a homok, a dunai kavics, vagy éppen a zúzott kavics. Kicsit ezt is belekeverem. Tényleg csak azért kell, mert ez a növény, igazából mind a három növény nem szereti a pangóvizet. És hát látjátok, hogy tökéletesen jól átnedvesedett ez a növény. Kivesszük a cserépből. Látjátok, hogy gyönyörű gyökérzetet eresztett, és ezt így óvatosan belehelyezzük. Próbáljuk úgy, hogy talaj felszín közelébe. Mivel ez évelő, mindenkinek javaslom, hogy használjatok mikorizagombát. Én egy ilyen boros kupakot használok, ezzel is szabályozom, hogy mennyi mikorizagombát használok el egy növényre, és hát így a gyökérzetét, ezt szórjátok meg. Ezzel csökkentve a stresszt, amit most a növény kap, plusz elősegítve azt, hogy a gyökeresedés és a gyökér és a talaj kapcsolat minél előbb kialakuljon. Amúgy ez a növény maga egész jó szárazságtűrő, és mint mondtam, 60-70-80 cm magas, attól függően, hogy milyen tápanyagokat kap. Na de most be is takarjuk, de ha már betakarjuk, nem a saját földjét rakom vissza, hanem komposztot. Azt a komposztot rakom vissza, amit én a saját komposztálomból rostáltam ki. Érdemes a virágnak létrehozni egy ilyen kis vájút, amivel biztosíthatod, hogy a víz a gyökerekhez oda menjen, és meg is tartsa. Most még egy dolgunk van, jó alaposan be kell locsolni, és utána természetesen vissza kell majd mulcsolni, de ezt majd egy kicsit később, mert most először is belocsolás következik. Megpróbálom jó alaposan belocsolni, és látjátok, hogy egy ilyen, mivel kialakítottam ezt a kis vájút, ezért az összes víz a gyökér közelébe marad, és nem folyik el, és ez el fog tűnni, ez a vájú, mert az egészet be fogom mulcsolni, és a mulcs el fogja takarni, de a talajba akkor is megmarad ez a mélyedés, és segíti majd a növényt, hogy jobban átvészelje a szárazabb időszakot. Ez a bazaltos rész, ezt nem is mondtam, hogy ez csak ennél a szamár kenyérnél, vagy szamár kórónál fontos, az összes többinél természetesen simán csak komposztba fogom vetni.
Nem tudom, hogy ti már elkezdtétek-e a kiültetését a virágoknak. Igazából én azért merem most megtenni, mert nem ültetek annyira sok virágot ki, hogyha esetlegesen a fagyos szenteknél tényleg olyan időjárási viszonyok jönnek, ami veszélyeztetni a növényt, akkor simán be tudom takarni. Akár mulccsal, sima fűmulccsal, az egész növényt be fogom takarni, vagy be fogom takarni valami frízfóliával. Mindenkinek csak javasolni tudom, hogy erre azért készüljetek föl. Május közepe azért nincs olyan messze, addig azért ezek a növények hozzá tudnak szokni a kinti hőmérséklethez, és hozzá tudnak szokni a talajhoz is, de a mínuszfokokhoz nem. Bármint mondtam, ez évelő, bírja a telet, de azért nem szeretném, hogyha idén például nem virágozna. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!